Merci, M.S.O. BMB. Merci, M.S.O. BMB. Merci, M.S.O. BMB. Merci, M.S.O. BMB. És nem a pénzt csinál. Elteltek az évek és így lettem nagy király. A drága olcsó lett végre, végre. Pedig a népemben van a pénz. Fel a kéz! Én fasz a gyerek vagyok, azt mondják nekem, most van túl magas vagyok, de ilyen ez a pénz. Megyek az utamon, azt, hogy mit az nem tudatom. Szerintük ez veszélyes lehet, de én senkire nem hallgattam. Amit kaptam én is mindig azt adtam. Fennmaradok, dolgozok még hajnalban. Na hagyják egy sikítás, gyere! Egy nagy cégen vagyok, Real Gypsy King Boss. Csak magamat adom, megmaradok, egy lehet az utcán vagy az elnökébe vagyok. Ennyi celeb csajszik, nem raknám szádba a karom. Rapper gyerekek a felett, a falgek katona. Mielőtt beugatnál gyerekek, most meg jól a fogadnak. Ezek a tények, telefigok a mikrofonba ömlenek a pénzek. Megsugalak nekem a vérem, nem testvérek a kékek. Azokat nem kamellem, sem meg azt a kamellett, a zenék top egyesek. Ja, szégyelni meg a Kevin, a két öcskös rompa. Csorta, mikrofonnál csap meg titeket King Kong. Szalett a szakma, ez nem a Freddy meg Béni. Szívtelenül rögök velem, a szintet fel kell érni. Fel kell, na meg egy nagy gyerekre. Be, egy újabb bomba vele. Ki ismeri a K-Kevint? Na akkor olyan hangosan kell énekelni, hogy még a K-Kevin is hallja, jó? Mindenki felteszi a kezét, gyertek, bulizunk! Kéz! Megyek és csinálom én a pénzemet, 20 évesen megcsináltam a sikerem, és nekem így jó. Gyűlnek a hiének körülöttem, és a lábok körül tekeregnek. A sikerre éhes kígyó. Gyalog a neten a veletek gyerekek, az csak a Coca-Cola. Éjszakázó ember vagyok, még sincsen az orba kóla. Ezért nagy a presztízs. Gyere, keze! Ország azt beszéli, mennyi lett a vagyonom. De azt nem beszélik, pedig nem volt pénz, de leszarom. Egy 9 kerületi gyerek álmokat sző. Mint egy gorilla, most a csúcson a mellé teri. Jön a minek, jönnie kell. Ez az élet egy tesztelető. Minden kex megcsaphatja mindenki, mert nagyon nagy az asztalom. Mindenkit meghallgatok, a tényleg number one vagyok. Én nem szégyellem magam, szégyeljétek magatokat. Ki vagyok én, GBM. Szeretem az aranyat, de jobban a család. Ha csaljam, gyere fel a kezeket, tele! Megyek és csinálom én a pénzemet, 20 évesen megcsináltam a sikerem, és nekem így jó. Gyűlnek a hiének körülöttem, és a lábok körül tekeregnek, a sikerre éhes kígyó. Na figyeljetek, elkezdünk bulizni. Tudtok hangosan énekelni? Na akkor hagyjam, figyelj! Hey! Élni akarok csak, gyere! Vele csapatom, mama, hat a podcast, szedle darabok. Lestek a csajok, gyere! Hey! Élni akarok csak, gyere kislány! Vele csapatom, mama, hat a podcast, szedle darabokra. Lestek a csajok, keze! Ma este hazadoblak, kicsakamázom a csöcsöket, ma haza papa. Téli csanálom a szögeket, ma riadóban. Hogy szúrja ki az emeket, GBM Power, pörög meg a kereket. Tik-tak, pik-pak, lepörög az éjjel. Az időm a sok pénz, megelőz a hírem. Vélet-élete zsóságban a pénzem. Néztek a lányok, a láncom, a nyakam letépte. Remsztár élet, telepényel, ereszkedj érte. De a GBM azt tudják, aranyat a luxus, nagyon szereti. Ha csaljam, gyere! Hey! Yeah! Lássuk tagadott, hogy él. Falak ezeket, élni akarok csak, gyere kislány! Bőle csapatom, mama, hat a podcast, szedlek darabokra, lestek a csajok, ma! Na figyeljetek, mindenkinek fenn a két keze, gyere! Tams, gyere, tams! Jalle, hey! Mindenek van már forró vére, jó megy
Svájcban vannak pénzek, a magán gyerekek csak minket néznek. Tele vagyunk aranyok, amik beszélnek. Nem számít semmi, csak ma este piázzunk. Jimmy Mario, mulatnak a cigányok. Se nem morok rá, tagadjon a zsebembe fele. Hajlásom a kezeket, fe! A palid is erre a jongó, ne járt az agyat, hagyja körbe a nyakadba, kaparjad a falakat. Baba fogja te, engedd el a stílusodra, csapja be. Befele, tudod te is az, ki vagy a kész. És már az országban tudják azt, hogy csuk el a fél. Itt ötven lókogó, bosszus, blues, zsebben mindig full, nálunk nincsen gond. Szeretnék megkérni mindenkit, aki itt van, tegye fel a kezét! Hadsereg segítés! Kicsiket mellettünk nem érezheted magad idének. Az egész este mai csak téged irigyelnek. Közös képet készíthetsz, a követőid száma megnőhet. A következő dalt olyan hangosan kell énekelni, hogy egészen Budapestig hallják, jó? Hajlással mindenkinek a két kezét magasra, gyere!